mondani a kis 40 kilós cigány gyerekeknek, most mi is ugyanazt mondjuk. Most hagyjátok el a települést! Most is következik! Miért nem szálltok ki? Itt miért nem feszítünk? Bosszúpót, szálltok ki! Most szálltok ki! Addig menjetek el innen, míg el tudtok menni! Miért nem szálltok ki itten? Mi? Nem gyöngyösön! Mit is ízté? Hello! Na miért feszítetek itten? Miért nem szállt ki? Szálljatok ki! Akkor Miért nem jöttek ide többen? ide bejöttök! Többiek! Elszívjátok magatok, ott hol vannak? Mikor várjatok, Ide nem mertetek jönni! Nem mertek ide jönni! Menjetek ide a faszom melte! A farkét 40 kiló gyerek mindegyik vesziket, meg küzdősból. Nőket küzdenek ide! Szerintem... Jöjjött ide, verekedj! Még egyszer elmondtam, hogy ugyanúgy verette szokta. Most hagyjatok! A házára! Így is szipunk! Addig még el tudtok Most menni. ne húzzáljátok! Itt nem gyöngyösön vagy meg vakon. Mindjárt jönnek. Na. Hívjátok őket, itt feszítsetek, Bementek ne izén arra, de a kis taptos gyerekek feleszitek a vonatról, mert erősek vagytok. Mi a faszomnak jöttök itt ide? Basszak ki az anyátok! Hogy nem álltam elég? Hívott titeket ide! Hogy nem álltam elég? Az a probléma! Ide! Kampányolni! Utáljátok a cigányokat! A mit hitti bejössz? Mert megijesztitek őket, azt azért. Bejöttük a találszíztekbe, és azt hiszek, hogy nem lesz. Nem vagytok rendőrök, nem vagytok. Nem mindenhol bementetek két cigányoknak a lakására! Bejöttek vélemlékre! A bűnöltözésnek megfelelő személyek ott. Én nem vagyok bűnöző, sose az életemben nem bűnöző. De nem a idézet, az egyszerű embereket. Ez nem pak. Jöjjenek hozzá, hogy komoly emberek. Bejöttetek a találszízet. Nem kell személyes kampány! Nem az elmaradott alapjának itt nincsenek olyan jellegű problémák. Úgy mondjuk, ahogy ti szoktátok mondani. Horváth László vagyok. Azonnal hagyjátok el a települést. Addig még megtehetik. Ti is ezt szoktátok mondani a szegény cigányoknak. Hol a Levente ilyenkor? Meg azért írtatok. De hol a Levente? Hol a Levente?